Sziasztok! Itt a Vágó Kriszti. Nos, azért jelentkeztem be, hogy jelentsem, hogy ez a videó most félórás lesz. Remélem tetszeni fog nektek, annak ellenére, hogy ilyen hosszú lett, és hogy kicsit túl sok lett a gyors felvétel és a pakolási idő, de hát szerettem volna megmutatni, hogy hogyan szokok én pakolni, és hogy általában milyen sok pakolnivalóm van. Ezt kicsit nagyon-nagyon felgyorsítottam, mert másképp 1 órás videó lett volna belőle. Ebben a videóban lesz kajálás, cappuccino csinálás, egy kicsi beszéd, persze arról, hogy mik a terveim, mit tervezek, de nem akarok semmit előre elárulni, mert akkor nem lesznek képesek arra, hogy megnézzétek a videómat. Szóval jó szórakozást hozzá! Na, sziasztok! Üdv a csatornámon! Nyilván szíves néznek. Amit akartam mondani az az, hogy így pakolás közben gondoltam bejelentkezem nektek. Egy csomó tudtam valamit el kéne pakolnom, mert egy jó ideje, hogy a lányomat átköltöztettük a másik szobába. De hogy nagyon sok cucca még nálam van, különböző játékai, azokat kellene, nem tudom, meddig ott. Kéne elpakolnom. Itt van még a régi ágya, alsóágya ott a szobájában. És ugye átjárni mindig ide, amikor játszani, és azokat kéne elpakolnom. De nem tudom, hogy hogyan. Valamiért nem csak így lesz. Aha. Ja, és a múltkori színszélrendeléséje is még itt van nálam. De majd a szekrényében is itt a házamnál itt lesz. És azt is el kéne neki rendeznem a szekrényében, legalábbis helyet kéne neki csinálnom, vagy nem tudom, valami úgy elrendezni, hogy be is férjen az is. Beraktam egy mosást. És az most járt le, szóval azt elmegyek majd kiteregetni. Szóval, kapcsoltam vele. Sziasztok! Kint vagyunk. Kicsit körbe mutattam, hogy akarok szárogatni, de majd úgyis akkor felrakom a ruhákat, akkor megmutatom. De szerintem most neki is látok a hiszének a szúnyogokon, már elő is jöttek. Na, valahol leteszem a kamerámat, keresek neki egy helyet. Még nem tudom, hogy hova rakom. Remélem, hogy találok majd valami jó helyet neki. Például találni. Itt lássátok, hogyan pucolom le a szárogatot. Majd, ahogy szépen így pucolom le a sok pókhálótról a port. Nagyon sok volt egyébként rajt. Nekiálltam felrakni a ruhákat a szárogatóra.
Itt elkezdtem válogatni azokat a ruhákat, amiket a száragatóra rakok majd, és amit majd a kötélre. Itt a felvételen nagyon gyorsak tűnik az egész, pedig kb. Egy fél órát szórakoztam ezzel. Közben meglátogatott a cica is, aki bele akart mászni a kosaramba. Itt már raktam fel a bugyikat, az oknikat, és ment az alsó neműket. És itt rájöttem, hogy fogasra is majd szükségem lesz. Na, itt is van a 3 fogas, most már fel lehet a többit is rakni. Közben összekentem valamivel magamat. Itt lássátok az íróasztalomat, ahol dolgozom. Eléggé kupi van. És itt van a sok doboz, meg minden, amit el kéne pakolni. Na, ki is raktam a ruhákat a ruhaszállítókra. Ruhaszállítók. Mindegy. Na, kötélre mi a szárogatóra. Ennyi. Most már megyek, csinálom magamnak egy jó finom kapucsinót, és utána folytatom a munkát. Ja, meg közben felrakom töltőt a kamerámat. Most jöttem rá, hogy basszus, én beszéltem, de hogy a kamera nem vette fel. Mindegy, akkor mondom, amit csináltam. Amióta abba hagytam a videózást, ugye, leállítottam a felvételt. Megnéztem egy sorozatot. Én nem ittam el a kapucsinómat, azt hittem megittam. Na, kapucsinót ittam. Egészség. Most megittam. Na. Beraktam még egy mosást, ami majd egyre kb. Bejár. Azt majd kirakom akkor olyan egy körül, most pedig nekiállok tovább pakolni. Ami nehéz feladat lesz. Amit akartam mondani, hogy hogy egészet újból kell felvennem. Na mindegy. Kb. Azt mondtam, hogy
Ja, ha van bármi kérdésetek, akkor azt majd írjátok meg. És írjátok meg azt is, hogyha szeretnétek olyan videókat látni tőlem, ahol válaszolok a kérdéseitekre, akkor azt majd a kommentben ottan írjátok meg, vagy pedig privát üzenetben. Majd szerintem ma felrakom a további elérhetőségeimet. Ezt eddig még nem jutottam odáig. Videókat ma nem vágok, majd ez a videó pedig majd csütörtökön, majd pénteken fog majd kikerülni, ami azt jelenti, hogy 5-e van ma, ugye? Ja, 5-e van ma, akkor az azt jelenti, hogy holnap 6-a, pénteken 7-e, szóval majd valahol ott, abban a vizében fogom szerintem felrakni, megvágni előbb fogom azért. Ja, fent van YouTube-on már a szénszélyes videóm, azt majd nézzétek meg. Azt szerintem az is jól lett. Hogy ma van a premierje, de ti már ugye később fogjátok ezt a videót látni, mint hogy annak a premierje nem megy. Ja. Mit akartam mondani, hogy 6-kor keltem ma, vagy nem. 6-kor szokok általában kelni, és ma fél 7-kor keltem, mert elaludtam. És ugye 7-kor kell a gyereket vinni oviba. És hát akkor szokom, hát ugye fél 8-ra szokom vinni, de 7-5-7-10 körül szokok elindulni vele, mert hogy gyalog menni, mert hogy itt van a falunkban az ovi, meg az iskola is. És ja, akkor szokom vinni, akkor szokom elkísérni, majd fél 3-kor szokok érte menni. Szokok? De, fél 3-kor megyek érte. Ja, hogyha akartok majd ilyen szekrény rendszerezési, vagy szekrény berendezési. Mit? Ez így jó. Na mindegy, benhagyom. Berendezési, elrendezés, ruha elrendezési. Nem megy, na mindegy. Ha szeretnétek, hogy legyen olyan videó, amiben ruháimat rendszerezem a szekrénybe, akkor azt jelezzétek kommentben. Na végre. Sikerült. Nagyjából itt ilyen vlogokat még. Utazásról szóló rövid videókat fogtok látni, mint mondjuk képösszeállítás, vagy nem tudom, valamilyen formában. Mondjuk a Tenerife-sel lehetett volna kicsit hosszabb videó is, de mindegy, mert ottan többet is beszélhettem volna magamról, vagy hogy bemutathattam volna, hogy mi hogyan van, de ugye ott nem magam voltam, és nem tudom, hogy az iskolatársaim, akikkel akkor ott voltam, hogy beleegyezzenek-e abba, hogy én ottan a videóban mondjuk megjeleníteném az ő képüket is, vagy hogy éppen akik ott voltak és rajt vannak. Úgyhogy inkább ezt nem csináltam meg, mondjuk vannak olyan képek, amiket berakhattam volna, de hogyha szeretnétek egy olyan videót, amiben bemutatom Tenerife-t, azt írjátok meg akkor kommentben, és akkor arról még egy videót csinálhatok. Mondjuk nem tudom, valami még olyan volt, ami... Ja, van egy körömfestéses ápolásos videóm, hogyha szeretnétek azt is lehet még csinálni. Mondjuk ilyen így a vlog közepén is belerakhatom. Ami a lényeg az az, hogy majd írjátok meg, ami velem kapcsolatosan érdekel, és akkor olyan... Még hogyha van ötletetek, milyen videókat csináljak, akkor azt írjátok meg. Mondjuk lesznek
a párom csinálja a Minecraft videókat, szóval majd azok is lesznek, ilyen rövid kis videók lesznek szerintem. És egyelőre nem tudom, hogy milyen felvételeket küld majd nekem, hogy vágjam meg őket, hogy meglássuk. Ja, amit mondtam azelőtt, hogy nem tudom, azt ott mondtam-e? Na mindegy, lehet, hogy ismétlem magamat, nézzétek el, nem emlékszem, mit mondtam még, és mit nem. A Catherine-nek a cuccait ugye el kéne pakolnom, úgyhogy legyen egy normális rendszer, mert hogy megtaláljam én is, ő is a cuccait, mondjuk a friss állatjai azok még itt vannak, mert hogy ott még annyira nincs hely, mert ott még fel akarok újítani azt a szobát. Mondjuk, ja, amit akartam mondani, hogy én még egyelőre a szüleim házában élek. A szüleimmel vagyok. És a párommal gondolkodunk azon, hogy vegyünk saját házat mondjuk, vagy valamit, hogy mondjuk saját házat kerttel, mert hogy mi is van egy gyerek, és így könnyebb. És akkor majd ottan ugye berendezkedem, meg akkor majd olyan videókat is csinálok mondjuk, hogy költözés, mit tudom én mi, hogy legyen valami. Mert egyelőre most úgy vagyok vele, hogy Catherine szobáját nem is tudom, hogy érdemes-e felújítani, vagy hogy kicsit berendezni, hogy olyan ő szeretné, vagy nem tudom. Bár nem ártana, legalább egy frissen festés, hogy felfrissítsük a szobát. Na, sziasztok! Itt vagyok. Ilyen lett a kontyom. Olyan ilyen. De nem tudom mennyire lássatok, de szépen alul elpakoltam. Majd felporszívozok, felmosok, és utána pakolom vissza a cuccokat. Úgyhogy majd még bejelentkezem is. Na, bejelentkezek, éppen kapucsinót akarok csinálni. Akkor így. Na, Catherine, megtaláltad? Mi van szobában? Mondom, itt a spatulába. Gyere, hogy. Na. Köszönöm. Köszönöm. Ez a két. Felráztad? Jó. Elkergetem a szomorút. Catherine, ne zörgess. Kamerából önöttek és fogadtatok el a laboráiba. Sziasztok! Popomat ütöm, ki kamerámon, kamerákat Vagyok, azt a pont kaját rakok magamnak, amit anyám csinált most. Megnézem, hogyha valami zöldség nincs a hűtőben, mert ez még nem lesz elég nekem. Milyen papír kéne, Catherine? Üres papír. Üres papír. Igen. Jó van, akkor megpróbálok keresni mindjárt, jó? Egy kicsit várja bogarra. Jó van? Ti vértok, mennyit láttok? Jó van. Az nem vezető. Hol van a kamera? Itt a kamera előttem. Nem sok.
Ugyra. Van a Camilla. Ez itt. Ja, itt. Na, itt az étel. Emlékeztet lakít, és kirincsünk. Na, elvileg porcióztam, már csak azt kell csinálnom, hogy... És minket ajtójénite, és minket kirincsünk, és a ablaka. Itt is van a szak. Még felmossak. Na, ez tettől van. Majd lehet, hogy azt már inkább holnap Nem, csinálom. ez a benne dobozba. Ugyan kettőn? Deszta, ember. Gyertya. De ez fordítva van. Gyere ide, akkor megmutatom. Vagy add ide. Na, gyere ide. Na, Megmutatom. adjuk nekem a deszta. Majd látod, ennek a résznek ott van kellene lenni. Így lerajzolod, nézd. Így. Tudod, még jön ez a gyertya. Így. És akkor van így a lángja, tudod? És akkor a vizé meg itt van benne ez a... Látod? Csak kelet, az a doboz. Az a kelet doboz, ilyen alakú. Ja, te mécsesre gondolsz? Ami a temetőben a sírokon szok lenni? Igen. Akkor azt még várjál, azt olyan is nyílt. Ja, megvan. Nagyon szép lesz. Kettő milyen lányt akartam, ami csak egyszer jég, mert hogy lejég, az vége. Vagy a mellékidlel kis lámpája van benne. Egy kis lámpája van. Aha, jó van. Próbálok csinálni egy villát. Szép villamos a szemöldököt. A No. szemet. Szemöldököm. A szemet. És ez is szép. Ez a kupolája, jó van? És a teteje? Én neki ilyen izét csinálok akkor, amiben tudod, ilyen ajtós, és van neki ez a, mit tudom én milyen. Na, és akkor ebben csinálunk egy ilyen kis gyertyát. Tessék, és az világít, így jó? Csak ki ez a vicike. Hát de ennél nagyobban nem tudok. Főleg nem a zsírkrétával. Ilyen adott gondoltam. Akkor. Fiálunk egy lila ízet, jó? Hagyományosat, jó? Meg van egy illet szép kis fodelet. Jó legyen. Most utána Akkor itt vannak a nyözeljei, azok a körök. És akkor idáig van a viasz. Ez a viasz. Akkor itt ebben van egy ilyen. Kis ajtuka. Az nem ajtó. Hát azt gyújtod meg, és akkor az ég végig. Így jó? Szép. Aj, van a kirincs. De ennek nincs, Ketrin, ez nem olla. Jó, akkor azért hitett ilyen talán. A fudala. Tessék. Jaj, én erre gondoltam, amit lehet is hordozni. Igen. Ja.
Ez szép, ugye? Ezt már több csináltam. Milyen lámpásszerűségre gondoltál te? Most én nem tudtam. Jó, de amúgy ügyes vagy. Oké. Most mutasd rám! Mutassak rád. De várj, akkor megfordítsuk a kamerát. És akkor így erre a szájra fordítsuk így. Nem tudom, látod magadat? Ja. Én nem tudom, hogy látni. Nézzétek meg, mit lázoltam. Az azt így kezdem, hogy átmenet is lázoltam. Úgy azt látni is. És nézzétek meg ezt a dolgot. Nyilván ennyi? Nem. Nem. Benne ez a kalipka. Ez meg mi lesz? Ez mi most? Nem tudom. Telekes vannak. Törökbasát lerajzolod? Most nem. Nyilván. Néztek, mi benne? Az úgy néz ki, mint hogy egy nyuszi lenne. Nem ez egy tasta. Benne vannak a pici baba dolgai. Aha, jó van. És ezek a nap most a... Onnan itt a hang Fruzsikától. Én. Többen nem engedlek ide. Kétrin, hány éves vagy te? Andy. Az mennyi? Egy, kettő, három, négy. Igen, 4. És mennyi leszi? Sok. Mindenkinek ezt mondod? Ja. Ha én bemegyek, akkor ő is. Mert nincs, hogy ők kint maradnak. Na most neki állett csinálni a... Így ide legugorszolok és legugolok, hogy minden látszik. Jaj, most így van, igen, és... Na, amit akarok mondani az az, hogy most neki állok még porszívozni, mert az egész szobát nem sikerült felporszívoznom, ezért meg csak kipróbáltam az új porszívomat. Nem tudom, hogy milyen az. Ja, Roventálnak a porszívója. Mondjuk. Másik az nem is tudom, által, hogy mi az Isten, nem is tudom. Ja, az még szemkor. Most így benéztem a porszívóknak. Ott láthassátok a szemkort. Másik pedig ott a sarokban van a másik. Na, most összepakom azt a kupasztot ottan. Az ágyon felporszívózok és ennyi szerintem. De... Ja, és még ott van az a pár dolog a ágyamon, azokat is el kéne pakolnom, de most Ketrin ágya következik. Szóval meg is állok.
Mondjad! Szobába! Ma már nem kell lefeküdni. Gyere, lassan! Nekünk! Catherine beállott a kamerája. Tökös maszkos gyűlöget!
sziasztok egy kicsit más szemszögből. Ha ezt a videót lássátok, vagyis ezt a képkockát, akkor az azt jelenti, hogy vége a videónak. Szóval remélem tetszett nektek ez a videó. Ha tetszett, lájkoljátok, és ne feledkezzetek el feliratkozni, mert ez nagyon fontos. Köszi, hogy megnézted a videót, és remélem, hogy feliratkozol, hogy még több tartalmat láthass tőlem. Köszi!